Fekete György elnök úr, én úgy gondolom, nagyon közel állt hozzám. Tehát én nagyon, de nagyon szerettem őt, és tiszteltem, én úgy gondolom, hogy példaképem is volt. Tehát én úgy gondolom, hogy muszáj volt ebben foglalkoznunk, hogy egy emlékoszlopot készítsünk az ő számára. Ne egy kopjafát, ne egy fejfát, hanem egy emlékoszlopot, mivel a temető a bevaló a kopjafa, illetve a fejfa, ez egy közterületre kerülne el, méghozzá egy olyan közterületre, ami mellett egy Szent Korona kilátó is készül a táborban. Ennek a megtervezése már valamikor májusban elkezdődött. Elkészítettem egy rajzot erről. Barátaim, faragó barátaim, akikkel kezdtem, ők kezdték el maga az egész oszlopnak a szerkezetét kialakítani, és most a táborban pedig a finomújtó munkák készülnek. Ez két részből van ez az oszlop. Ez egy 4,5 méter magas oszlop. Alól meghagytuk a görcsöket, fölfele gyönyörű életfa motívum van, amit most faragnak. Talán három legfontosabb dolog, amit úgy gondolom az ő életébe fontos volt, és mint egy lélekmadár mondja, a hit, a szeretet és a haza. Ez a három oldal, és az egésznek a teteje, az egész szerkezet pedig egy református templom toronyba végződik, mivel hogy református vallású volt, presbiter is. László elképzelés alapján ő közölte, hogy kitől mit vár. És akkor utána az alkotói szabadság az mehetett, mert volt egy alapforma, ami az itteni Betlehemnek ugye a formáját mindenkinek eljuttatta, és annak alapján az alkotó az egyéni elképzelésével hasonló módon elkészítette ezeket a figurákat. Itt zömmel inkább a naív ábrázolási mód az, ami megjelenik ebbe a kompozícióba, tehát nem túl cizellált figurákról van szó, hanem egy kicsit népiesebb és stílusba elkészültek. Egy elég nagy létszámú társaság jött most össze az ország különböző részeiből, és igyekszünk a feladatnak megfelelni, hogy elkészüljenek ezek a dolgok. Nagyon nagy léptékű munkáról van szó, akár a Betlehemet említem, akár a kilátónak az elkészítését említhetném. Amikor jött az ötlet, hogy csináljunk egy nemzet betlehemét az országházhoz. Láttam az országháznál, milyen betlehem van, és azt gondoltam, hogy ha Kisgyőrben, a mi kis falunkban tud lenni egy szép magyar betlehem, akkor az országháznál pedig kell, hogy legyen egy ilyen betlehem. És hogy ne csak annyi legyen, mint a miénk, hanem attól jóval több, ezért volt az, hogy ne csak Kisgyőrben készüljön el, hanem az ország egész területen, és még menjünk ki a határon túlra is. A kisgyőri betlehem az egy fából faragott, a királyok tulajdonképpen fakorsót vagy fa edényt tartanak a kezükbe, de hogy mégis ettől is több legyen, itt bemutatjuk az egész népművészetet. Lehet a királyok kezébe egy tiszafüredi kerámia, egy nádudvari kerámia, egy mezőcsáti kerámia, és van egy szánkó, mint pont ülök. Ez a szánkó pedig egy rakott szánkó lenne, amit régen volt a rakott szekér, ez pedig tele népművészeti termékekkel, hogy az ország összes népművészeti egyesületéből érkezne majd ehhez a betlehemhez. A hátam mögött látható harangláb és három pásztorfigura, ez gyakorlatilag Zala megyei alkotóknak a keze munkája. Egy része Keszthelyen, az én saját műhelyembe is, az Zala megyei népművészeti alapítvány alkotóházába, tábor keretébe készült el és állított össze. Két faragó kolléga, egyik Letenyéről, Bó Endre barátom, az két pásztorfigurát készített el, egyet odahaza, egyet itt most az ebbe táborba. A Vonyarcvashegyi Major Lajos kollégám, ő pedig szintén egy pásztorfigurát, és egyet pedig közösen készítettek el. Talán én készültem el legelőször a rám kiszabott szoborral, a,
ami már körülbelül június végét elkészült, és akkor várta, hogy majd a helyére kerül, hát hál' Istennek elért idáig, és akkor egyszer elkerült Keszthelyre, aztán onnan meg ide Kisgyőrbe, és Keszthelyen pedig készült a közös szobor, amit Major Lajos Faragó kollégámmal együtt, ez egy közös munka, hát ez a története a három pásztornak. Van hál' Istennek tapasztalatom, mert számos táborban vettem részt az elmúlt 30 év alatt, és tudom, hogy milyenek általában a táborok, akár külföldön is, de ez a maga nemében rendkívüli. Szerintem európai mércével, a produkció, ami megszületett itt a 30 év alatt, de a közösség is nagyon, nagyon jó, és rendkívül jó baráti és szakmai együttműködés zajlik, úgyhogy nagyon megbántam volna, hogyha nem jövök el, mert nagyon kellemes és jó élményekkel fogok hazatérni. Azért itt az alkotók szabad kezet kapnak. Van egy alapkoncepció, nem szabad lekorlátozni senkit. Úgy gondolom, hogy amit kigondoltam, mindenki hozzáteszi azt a pici szeretetét, jóságát, nem is picit, nagy szeretetét, jóságát, illetve tudását, akkor egy hatalmas alkotás jöhet ki, mint a többieknél is. Tehát kisebb fajta csoda lesz ez, hogyha elkészül, mert szerintem ekkora betlehem a világon nincsen, amit most készítünk. Ugyanúgy olyan kilátó sincs, amit most készítünk, hogy népviseletbe öltözött paraszt emberek tartják az egész Szent Koronát, 16 szobor. Az egész elképzelés arról szól, hogy egy szép harmonikus bűszű lessen belőle, és egy nagyon szép látványt nyújtson, meg érzéseket keltsen. Tehát azt hiszem, hogy ez a legfontosabb dolga egy betlehemnek, hogy jó érzést ébreszteni az emberekbe. Az a jó a csapatban, hogy mindenki tudja, hogy milyen feladattal tud megbirkózni. És ott a maximumot hozza ki magából, ezért lesz kerek.